Hey, szeretettel üdvözlök mindenkit, Minc vagyok, és ma egy kicsit más videóval készültem. Ez egy új Minecraft bemutató, mégpedig a Minecraft 1.4.6 bemutatója, igen. Most megnéztem, de igen, 1.4.6 bemutató. Ez nem egy annyira nagy update, mint amilyen az 1.4 volt, de ebbe is kidobottam olyan nekünk egy pár jópofa újítást. Mint például a régóta várt Nether Brick slabet. Látjátok, így ugyanúgy kell craftolni, mint a többi slabet. Fogtok 3 darab kis bricket, és lesz belőle egy slabetek crafting table-ben. Ez így mind szép is jó. Ja igen, és még egy jó újítás, hogy itt alul, hogyha rámegyünk egy itemre, kiírja, hogy mi a neve annak, aki nem tudná, hogy mit fog éppen a kezében. De az egy idő után eltűnik, szóval hát igen. A következő nagy újítás, ami egy egész jópofa újítás, az nem más, mint az enchantolható könyvek. Igen, jól hallottátok, enchantolható könyvek. De mire jó az nekünk, hogy enchantoljuk a könyvünket? Hát ezt egyszerű megmagyarázni, mindjárt meg is mutatom nektek. Mondjuk így. És így. És jó. Akkor most vennünk kell a kezünkbe ugye ilyet, és kell nekünk egy csákány is. És megmutatom, hogy ez mire jó. Ha nem akarjuk rögtön enchantolni a mi kis szerszámunkat, akkor a könyvünket lehet enchantolni. Berakjuk ide, és enchantoljuk tetszésre. És ide jönk az anvilünkhöz. Belerakjuk az adott itemet, mondjuk egy diamond swordot most, és rárakunk egy smite 3-at. És meg is van a smite 3-unk. Vagy meg tudjuk ezt csinálni egy diamond pickaxe-szel. Nem feltétlenül diamonddal, akár melyikkel. És megvan. Vagy akár egy íjjal. Nem power egy. És meg is van. De armorral is képesek vagyunk ezt megcsinálni. Ez micsoda? Ez a trolls. Hát ez egy jó kérdés. Na mindegy, vegyük fel. Már ön néz ki. Na, és amit még lehet csinálni, ez egy elég vicces dolog, hát én nem is tudom, hogy hívjam, de hát mutatok egy vicces dolgot, legyen annyi elég. Egy eléggé vicces dolgot. Várjunk. Így. És így. Ja, és egy ilyet is veszünk magunknak. És mutatok egy elég menő dolgot. Tehát mondjuk fogjunk simán egy sticket, sőt több sticket. Igen, még egyet. És ami igen vicces, hogy tudjuk enchantolni ezeket is. Tehát mondjuk enchantoljuk smite 3-ra. Adunk rá ilyet. Várjunk, ez nem történt vele semmi. Ilyet is. És ja, ezt nem tudjuk ráadni. És akkor ez egy ilyen hiper-super stick, ami még erősebb szerintem egy kardnál is. És ezt most demonstrálom, hogy mennyire is erős tulajdonképpen. Kint demonstrálja, zombin demonstráljuk, jó lesz ez. Tehát, hogy így megöljük egy pár. Jó, ez most nem volt jó, mert éget, akkor mondjuk legyen egy másik mob. Creeper, az nem ég el. Ja, ez is kell majd nekünk egy fej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Működik ez? Na, elvileg működnie kéne. Ne engem itt egy bánya. Ne engem okoljatok, működnie kéne. Na, nem tudom miért. Jaj, és ami még egy jó kis új furcsa dolog, az, hogyha eldobunk egy itemet, bár mondjuk nem egy ilyet, egy saplinggel kéne, azt demonstrálnom. Saplinggel, akkor adtuk egy újítást, nézzétek milyen menőn fog kinézni. Nem érdekes, most nem működik. De furcsa. Nekem ott működött. Várjunk, megnézzük így. Még tök jó dolog. Essen egy sapling.
másik egy sapling sem. Na mindegy. Ne, úgy van, hogy eredetileg most nem csak így föl leugrál így a levegőben, hanem még forgott is. Na hát, de most nincsen forgás. Timeset. Jó. Akkor ugorjunk is tovább a következő újításra. Jaj, ez még így vicces lesz. Ezt még kell mutatnom. Kaptunk is ilyen búvárszőmeg rajtam, nem tudom. Na, ki tud ilyet, csináljátok utána. Ja, azt olyan vételen vízforrásunk van. Na hát, de mindegy. Azért jó ez is így. Van Game Mode 2, meg 3, mindegy, ez teljesen mellékes. Következő újításokhoz is ugorjunk tovább, ami nem más, mint a tűzijáték. Igen, jól hallottátok, tűzijáték. Ez egy jó dolog. Nagyon sok kis vicces dolgot lehet vele csinálni. Mégis mutatom, hogy mi mindent lehet vele csinálni. Úgy kell craftolnunk először is a tűzijátékot, hogy kell hozzá nekünk gunpowder és valamilyenféle dye. És akkor ezt így berakjuk így ide, és oda rakjuk egy dye-t. Nem, igen, oda rakjuk egy dye-t mellé, és akkor itt tudjuk színezgetni. És most csináltam egy ilyen light blue és orange firework start, és ebből lehet továbbfejleszteni a már végleges tűzijátékunkhoz. Mégpedig kell hozzá... Várjunk. Nem ezt akartam. Így jó. Igen, ide be kell raknunk a firework start, oda rakunk a gunpowder, tehát tetszőlegesen akárhova el lehet helyezni, és van egy ilyen fireworkünk. Ugye azt szeretnék, hogy magasabbra menjem, csak gunpowdereket kell adagolnunk hozzá. És már is magasabbra megy. Egy 3. Lehet métre? Nem, ez már úgy nem jó. 3-ra, de vigyázzatok, hogy ne stackeljétek, mert akkor azt nem érzik el úgy, hogyha többet adnátok hozzá. Most létrehoztunk egy ilyet. És te ide rak... Nem, az már nem működik. Jaj, most elrakottam az egészet. Adjuk rá ilyet. Meg is mutatom. Hogy ide rakom el egy creeper headet. Nem, most kell a creeper. Kell papír. Így. És ha fogjuk ezt, és adunk hozzá papírt, és gunpowdert, és creeper fejet. Nem. Hogy kell olyat csinálni, hogy creeper fejet lőjünk? Hát nem tudom, na mindegy. És ki tudjuk lőni ezt a tűzijátékot most, amit craftoltunk. Let each times at night. Megnézzük. Lehet. Ez jó pofa. Na és most kilövöm nektek itt az én kis firework-et. És mint ahogy azt láttátok, ugye kék volt és narancssárga. De szép lett nagyon. És ugye fireworkünket, tehát a tűzijátékunkat lehet különböző erősségűre csinálni, nagyságúra, mégpedig úgy gondolom, ebben most nem vagyok biztos, ne vádoljatok, hogyha nem így van, hogyha glowstone tudunk hozzá, szerintem, de nem biztos. Nem úgy kell. Ha csak nem lehet, hogy még ehhez kell hozzáadnunk. Nem, ez egy butaság. Ne hallgassatok rám ilyen szempontból. Igen, tulajdonképpen... Ja igen, és a Minecraft még hozott ki nekünk egy új CD-t hozott ki.
Igen, szerintem új CD-t hozott ki. Hallgassuk meg. Nem biztos, csak szerintem ez új. Igen, szerintem ez új. Igen, szerintem ez új. Nem tudom, annyira nem vagyok nagy Minecraft zenés, nem rajongok annyira a Minecraftnak a műfajáért. Még... Ja, igen, hogy Survival-ben hogyan tudjuk kilőni a tűzijátékot. Survival-ben nem tudjuk csak úgy fogni, és kilőni a kezünkből a tűzijátékot, hanem szükségünk lesz dispenserre, amiben belerakjuk így ezt a fireworköt. Persze, égre miért is lehetne. Miért is ne lehetne. Gratulálok el. Így, jó. Kapcsoló. Na, kapcsoló. És így is még. Na, Survival-ben így kilőnünk a tűzijátékot. Tőlük, mert ennyi voltam mára. Köszönöm, hogy megnéztetek. Minc voltam. Szevasztok!